Te mennyi olyan munkát végzel, amit egy majom is meg tudna csinálni? Akár alkalmazott, vagy akár vállalkozó, talán neked is ismerős, hogy az érdemi munkára alig marad idő. Ide-oda kattintgatsz, különböző szoftverek között jársz, másolgatsz össze-vissza. Nálam is nagyon sokáig így volt ez, míg nem az utóbbi hónapokban elkezdtem AI-jal automatizálni, illetve eszközöket építeni. Mindeközben az AI szép csendesen átvette ennek a munkának egy jelentős részét, és be kell vallanom, hogy egyáltalán nem bánom. Arra gondoltam, hogy ebben a videóban megmutatok 4 dolgot, amit az utóbbi időben építettem. Mindegyiknek nap mint nap hasznát veszem, vagy én, vagy a csapatom, azért, mert vagy időt spórol meg, vagy konkrétan pénzt tudunk vele keresni. Szóval most ne arra számíts, hogy olyan dolgokat mutogatok, ami jaj, de jó pofa, megnézd már, hogy ezt is meg lehet AI-jal csinálni, hanem olyan dolgokat, amiket mi tényleg használunk. A cél pedig az, hogy esetleg téged is inspiráljon, beszélgessünk a témáról, és kiderüljön, hogy ki hogyan könnyíti meg az életét. Én egyébként 20 éve dolgozom a digitális iparágban, de nem vagyok fejlesztő, marketinges vagyok, szóval nem kell, hogy fejlesztő legyél ahhoz, hogy ilyen dolgokat te is megcsinálj. A végére hagyom azt, ami nekem konkrétan a legtöbbet segítette, hiszen ahogy mondtam, én marketinges vagyok eredetileg. Mielőtt belevágunk, hadd mondjak még egy pár szót arról, hogy milyen szűrőn mentek át ezek a projektek, amiket most hozok. Igazából kétféle dolog került most be. Az egyik az, amivel olyan információt tudok meg a vállalkozásaimról, amit korábban egyáltalán nem tudtam, így ezekre nem is tudtam támaszkodni sem. A másik pedig az, amit már az elején felvetettem, amivel sikerült meggyorsítani munkafolyamatokat, lecsökkenteni a velük töltött időt, és megcsinálni olyan dolgokat, amikkel pénzt tudok keresni, és amúgy időm se lett volna rá. Ezek jellemzően pont olyan dolgok, amik rengeteg kattintást, meg ide-oda másolgatást igényeltek. Ja, és akkor arról ne is beszéljünk, amikor csak várod a különböző oldalaknak a döglassú betöltődését. Amiket hoztam, azokhoz nem kell 85 AI szoftverre előfizetned. Nincsenek mögötte láthatatlan költségek, legfeljebb néhány filléres tétel. Kezdjük az egyik kedvencemmel, amire nagyon régóta vágytam, és néhány hónapja meg is tudtam végre valósítani. Lehet, hogy azt fogod mondani, hogy ez nem a világ legszexibb dolga, de azt kell mondanom, hogy az egyik leghasznosabb. Ez nem más, mint egy üzleti dashboard. Előtte az volt a helyzet, hogy egyszerűen nem láttam a saját számaimat. Ott volt a webáruház, a hírlevélküldő, a webanalitika, meta-ads, közösségi felületek, minden szétszórva. Persze mindenhonnan lehetett volna adatokat exportálgatni, de ezt összefésülni, meg következtetéseket levonni belőle, hát az teljesen felejtő. Ráadásul nekem egyébként előfizetéses klubom van, ahol megint csak van egy csomó olyan mutató, például az ügyfélélettartamérték, vagy a lemorzsolódás, amiket nagyon nehéz kinyerni mondjuk exportált adatokból. WooCommerce-en fut egyébként, és ezt nem nagyon támogatja, hogy igazán hasznos adatokat láss. Persze azt láttam, hogy milyen üzleti eredményeim vannak, bevételek, kiadások, profit, stb., de igazából azokat a számokat, amik ezt befolyásolják, azokat a mérőszámokat már szinte egyáltalán nem. Azt is el kell mesélnem, hogy korábban már volt egy félre sikerült ilyen dashboard projektem. Korábban nagy vállalatoknál dolgoztam, teljesen természetes volt, hogy ezek a megoldások elérhetők, Looker Studio-ban és egyéb helyeken ilyen fantasztikus dashboardok készültek az ügyfeleknek, és én is nagyon szerettem volna ilyet. Csináltattam is, több 100 000 forintba került, viszont már akkor is kellettek hozzá úgynevezett konnektorok, amivel az adatforrásokat be lehetett kötni. Na most az lett az egésznek az eredménye, hogy az adataimnak a fele kétharmada még mindig kézi frissítésű maradt, ugyan volt hozzá egy szép dashboard, de nem sok hasznát vettem. Aztán még a konnektorok megdrágultak, és az egész projekt az ment a kukába, így több 100 000 forint kuka. Ja, és akkor megint az van, hogy ott voltam normális adatok nélkül. Szóval idén végre építettem magamnak egy saját dashboardot a Claude Code-dal. Ez semmi más nem csinál, mint hogy egy helyre behúzza a vállalkozásomnak a különböző adatait. A bevételeket, mindenféle előfizetéses terméknek az adatait a webshopból, hirdetési költést, megtérülést, weboldalak forgalmát, hírlevélszámokat, tagság, lemorzsolódás, új és visszatérő vevők. Kiváltottam vele több táblázatot, amit addig kézzel vezettem. Egyébként havonta lezár automatikusan. Ez mutatja nekem a különböző trendeket is, hogy hogyan alakultak a bevételek, kiadások az előző évhez képest, milyen árésünk van, és olyan infókat is, hogy mondjuk mennyire sikerül megtartani az ügyfeleket.
mutatja, hogy milyen csomagokból mennyit adtunk el, és különböző adatokat a közösségi média felületekről is. Hogyha ilyet szeretnél építeni, nem kell neked se programozónak lenned, azt kell tudnod elmondani, hogy miket szeretnél látni ezen a dashboardon, milyen adatokra van szükséged, mi az, ami neked valamit mondana, és megkeresni az adatforrásokat hozzá. Az adatforrásokhoz jó eséllyel hozzá lehet API-n keresztül férni, és a Claude Code simán lekódolja neked ezt az egészet, összeköti ezeket a rendszereket, és behúzza az adatokat neked egy ilyen helyre. Ha mondjuk ilyen üzleti dashboardra nincs is szükséged, gondold el, hogy mik lehetnek azok a statisztikák mondjuk, amiket jó lenne, hogyha automatikusan összeállítana, és nem neked kellene kézzel csinálni. Plusz egy tipp, amit szeretnék megemlíteni, az az, hogy ne akadj le azon, hogyha esetleg valamit nem sikerül teljesen automatizálni. Akkor is sokkal jobban jársz, hogyha annyi dolgod marad, mondjuk, hogy lehúzz egy CSV táblát, és abból dolgozik neked. Persze a legjobb, hogyha minden szuperül be van kötve, és automatikusan frissül, de ha nem, akkor is rengeteg időt tudsz megspórolni, és ami nekem ugye a legtöbbet adta ebben a projektben, az az, hogy olyan számokat látok, amiket korábban nem tudtam kinyerni. Egyébként nem is ez a havi dashboard volt a kiinduló pont, hanem a kampányos dashboard, aminél fontos volt, hogy sokkal gyakrabban tudjon frissülni, úgyhogy itt van olyan is, ami rögtön frissítette, és itt is megvan, hogy mennyi új előfizetőnk lett, új vásárlások a kampányból, és hogy a különböző csatornák aktuálisan hogyan teljesítettek. Ugye több füle is volt, ami az e-maileket mutatta, az élőadások statisztikáit, landing oldalak statisztikáit, meta ads adatokat, organikus posztok adatait, és így végre először egyben láthattam egy kampányt, anélkül, hogy ide-oda kellett volna kattintgatnom. A második projekt az tényleg fajék egyszerűségű lesz, és egy olyan problémát old meg, amivel talán a legtöbben szembesülnek, az e-mailekre való válaszolgatás. Tipikus ügyfélszolgálati problémák, amikor nagyjából ugyanazokkal a dolgokkal jönnek az ügyfelek, és sablon válaszokat kell nekik adni. Ezzel ugye nem a saját életemet, hanem a kolléganőmét szerettem volna egy picit egyszerűbbé tenni. Korábban is volt egy ilyen ügyfélszolgálati asszisztensünk, de ez ugye úgy működött, hogy gyakorlatilag be tudta másolni a kolléganőm ide a leveleket, és akkor úgy kapta meg a választ rájuk. Itt, hogyha rámegyek a beállításaira, akkor meg lehet nézni, hogy ez ugye egy custom gem, aminek van egy rendszer instrukciója, hogy miről szól ez az egész, és hogy milyen tudásbázis alapján válaszol az ügyfél kérdésekre. Innentől egyébként csak egy apró lépés az, hogy ez a levelezésbe is be legyen kötve. És ezért nagyon jó szerintem a Google ökoszisztéma, és azért nem például Claude-dal oldottam ezt meg, mert tényleg fajék egyszerűségű volt. Nézzük meg, hogy hogyan kell. Itt ugye van egy ilyen stúdió lehetőség a Google Workspace-en, és itt látszik, hogy be is van már állítva ez a Custom Gem. Nézzük meg, hogy hogyan is épül föl. Egyébként, amikor létrehozol egy ilyen workflow-t, akkor ez teljesen szabadszavasan is működhet. Elmondod, hogy szeretnél egy olyat, ami a beérkező e-mailekre választ fogalmaz meg. Ezt lehet, hogy a saját custom gemed alapján, de lehet, hogy rábízod a Gemini-ra a válaszokat. Itt ugye látszik, hogy ez tulajdonképpen minden bejövő e-mailt figyel, de utána van benne egy döntés, ami arról szól, hogy valóban egy igazi ember küldte ezt a levelet, vagy valamilyen automatikus értesítő, vagy hírlevél, vagy ilyesmi. Ezt ugye eldönti a Gemini, és csak abban az esetben válaszol, hogyha ez nem egy hírlevél, hanem egy valódi embernek a levele. Tehát, hogyha valódi ember írta, akkor meghívja, megkérdezi ezt a custom gemet, ezt az ügyfélszolgálati asszisztenst, és megkéri, hogy draftoljon egy e-mailt, és akkor el is készül belőle egy e-mail vázlat. És igazából ennyi az egész. Az összes beérkező levélre, amire releváns válaszolnia, megfogalmaz egy válaszlevelet. Itt a piszkozatokban például látszik is, hogy milyen leveleket fogalmazott meg. Amikor először teszteltük ezt, nagyon vicces volt, mert a kolléganőm kérdezte, hogy ki írta ezeket a leveleket, mert annyira jók. Azt hitte, hogy valaki más írta meg helyette őket a csapatból.
Persze ez is lehetne egy sokkal komplexebb rendszer, rá lehetne csatolva a webáruházra, nézhetne rendeléseket, előfizetéseket, kurzus hozzáféréseket, de igazából ezzel a faék egyszerűséggel, amit nagyjából 5 perc alatt be tudsz állítani, már nagyon sok terhet tud levenni a válladról. Ezt azért is mutattam meg, mert nem kell mindig túl gondolni, nem kell mindig nagyon bonyolult rendszereket építeni, néha a legegyszerűbb megoldások is teljesen jól működnek. Persze, ami előfeltétele ennek, hogy legyen egy kérdés-válasz gyűjtemény, tipikus ügyfélszolgálati kérdésekkel és válaszokkal. De igazából még azt is megteheted, hogy ráereszted mondjuk a Claude-ot az e-mail fiókodra, és összeszedeted vele ezeket. Utána pedig simán csak betöltöd a CustomGen-be tudásbázisnak. Ahogy látod, nem mennek ki automatikusan az e-mailek, ezeket a kolléganőm mindig elolvassa. És hogyha szükséges, akkor nyilván belejavít, de a tipikus fordulatokat, megszólítást, visszajelzést, amivel el kellene pötyögni jó darabig, azt már nem neki kell megcsinálni. Neki az maradt, amihez tényleg ember kell, az, hogy odafigyeljen az ügyfélre, és azt a pici pluszt hozzátegye. Egyébként, mielőtt tovább megyünk, hogyha eddig nézted, akkor valószínűleg téged is érdekel ez a téma. És ott tartasz, hogy melyik feladatodat is kellene először automatizálni. Pont erre készítettem egy ingyenes útmutatót, úgyhogy kommentelt, hogy automatizálás, és elküldöm. A harmadik projekt, amit szeretnék megmutatni, az egy hírlevél szerkesztő, amit a kollégáimnak készítettem. Nem néz ki különösebben jól, nem fancy, de ahogy látod, a weben fut, van előtte egy egyszerű autentikáció is. És azért volt nagy fegyvertény, mert előtte olyan 3 óra volt egy hírlevél összeállítása, különböző forrásokból kellett összeszedni hozzá az anyagot. Egy picit olyan, mint a Dashboard projekt, és mégis teljesen más. Az egyik magja ez a havi adatokfül, ami különböző helyekről, többek között a webáruházból, Google Sheetről, naptárbejegyzésekből szedi össze azt, hogy éppen mik az aktuális programok a klubban. Ezek kerülnek ugyanis a hírlevelekbe. Ez ugye nyilván manuálisan nagyon macerás volt, megnyitogatni az oldalakat, másolni, megpróbálni nem elrontani a dátumokat, a linkeket. És ugye itt a másik tabon, itt lehet hírlevelet létrehozni, akár havi menetrendet, akár heti programot, ami gyakorlatilag egy kattintással összeszedi az összes dolgot, ami éppen aktuális. Egy nagyon egyszerű szerkesztőfelülete van, Markdown alapú, tehát mi is bele tudunk írni, vagy akár szöveget is tudunk belegenerálni. Nem az a fontos benne, hogy gyönyörű legyen, hanem hogy működjön. Hozzá van kötve a hírlevélküldőhöz is, megvannak a standard időpontok, egyszerűen megnyomjuk a feltöltés gombot, és felkerül a hírlevél. Ami korábban elvette egy egész hétfő délutánt, akár az most nagyjából fél óra alatt megvan. Mindez a kiegészítéssel, átnézéssel, ellenőrzéssel együtt. A döntés maradt nálunk, viszont a kutakodás, ide-oda másolgatás megszűnt. Egész egyszerűen napin keresztül be vannak húzva ezek az adatforrások, és ez a kis alkalmazás összerakja egy HTML hírlevéllé. Amennyi testre szabás meg kell, annyi van benne. Hogyha már a felszabaduló időnél tartunk, nálam a 4. volt az, ami a legnagyobb áttörést hozta. Ez pedig az, amikor elkezdtem különböző marketing feladatokat automatizálni. Nálam egyébként úgy zajlott a dolog, és neked is ezt ajánlom, hogyha most kezded, hogy egyszerűbb dolgokat kezdtem automatizálni. Mondjuk, hogyha egy landing oldalról van szó, akkor először például a landing oldal szövegének az elkészítését, utána jöhet mondjuk az, hogy hogyan lesz belőle HTML, és hogy hogyan kerül fel az oldalra. Ugyanígy a hirdetésnél is lehet, hogy a szöveggel fogsz kezdeni, utána mondjuk a képgenerálással, akár videógenerálással, utána mondjuk egy metarendszerbe való feltöltéssel, optimalizálással, kampányértékeléssel. Ezekhez ugye azért megvolt nálam már a szakértelem, illetve azok a lépések, amiket egyébként meg szoktam tenni. Van például egy olyan skillem, ami ezeket így mind összefogja. Ez arra való, hogy egy élő időpontban tartott kurzusból lehessen egy termék és egy hozzátartozó kurzus, gyakorlatilag teljesen automatikusan. Olyan skilleket fűz össze, mint például a DVP és KK kurzus termék, ami létrehoz egy tanfolyamot, LearnDash alapon, egy WooCommerce terméket, azt levédi membership-el, azon kívül létrehoz egy landing oldalt egy Cardflows checkout-tal és akár order bump-al,
Van olyan, hogy híróképet kell generálni, arra a képgenerálás skillt hívja meg, minden szöveghez az Ingrid hangnemet használja, létre tud hozni beharangozó levelet, azt képes feltölteni, vagy hírlevélben elhelyezni bizonyos blokkokat. Létrehoz hozzá karusszát, kommentkult szóval, ami ugye direkt üzenetben érkezik meg a válasz annak, aki kommentál. Tud adásnapi levelet, ami sima Gmail-es, adás után a felvételt feltölti Bunnyra, ahol hoztoljuk a videókat, berakja leckébe az embed kódot, illetve képes felvinni mindezt a ClickUp-ra, hogy legyen nyoma a projektmenedzsment rendszerben, és a kampány végén értékelni is képes ezeket a dolgokat. Vannak különböző brand paraméterek, hogy mit hogy kell létrehozni, illetve olyan dolgok, amik a munkafolyamat során kijöttek buktatóként, és amikre figyelni kell egy-egy ilyen folyamat során. És hogy mi a végtermék, azt is megmutatom, például egy ilyen landing oldal, amihez ugye generált képet, összeállította a szöveget, mögé tette a Cardflows checkoutot, egy ilyen order bump-al, csinált hozzá organikus posztot, ezt be is állította Metricoolon keresztül, és egyébként készített hozzá meghívó levelet is, amit időzített a hírlevél listára. Ezek mind olyan dolgok, amikkel napokat vagy akár heteket eltöltöttem, vagy mondjuk meg se tudtam csinálni, mert nem volt rá időm. Igazából az AI-nak köszönhetem, hogy mondjuk több kampányt tudok csinálni a vállalkozásaimban, vagy el tudok adni olyan termékeket, amiknél esélyem se lett volna, hogy ezeket a folyamatokat mind végigvigyem. Éppen ezért neked is ezt ajánlom, hogy ilyen fejjel gondolkodj, hogy hol tudsz időt nyerni, vagy éppen pénzt keresni. Persze jogos kérdés, hogy mindezt meddig lehet elvinni. Én azt gondolom, hogy odáig, hogy minimális emberi iránymutatás és ellenőrzés mellett nagyon sok minden el tud készülni. Ha a megfelelő pontokon van emberi közreműködés, tehát mondjuk átnézed a szövegeket, amik kimennek, részt veszel a tesztelésben, akkor olyan szintű dolgok lehetnek, mintha kézzel csináltad volna őket, sőt, akár még jobbak is. De azért hadd legyek veled őszinte, nem ment minden nagyon simán. Volt, aminek többször kellett nekifutni, valami a mai napig nem működik úgy, mint ahogy kellene. Illetve van egy csomó minden, amit néhány hónapja csináltam, és ma már teljesen máshogy állnék neki. És persze van olyan is, amit tudatosan meghagytam kézi döntésnek. Ami nekem óriási könnyebbség, az az, hogy nem kell ide-oda kattintgatnom a felületek között, és nem kell úgymond a gondolkodás után a rabszolgamunkát is nekem végezni. Ami a másolgatás, beállítgatás, stb. Persze építek szórakozásból, meg szerelemből is dolgokat, vagy egyszerűen csak kíváncsi vagyok rá, hogy meg tudom-e csinálni, de az a fő, amit a szemem előtt tartok, hogy hogyan tudnék hatékonyabb lenni, időt spórolni, vagy pénzt keresni. És igazából ez a titka annak, hogy megéri előfizetni az AI-ra, hogy tényleg tudsz-e belőle olyan értéket kivenni, amivel előrébb vagy. És ahogy látod, nem kell hozzá fejlesztőnek lenned, meg nem kell 85 felé előfizetned, nekem egy Claude előfizetésem van, a Gemini pedig a Workspace előfizetés része. Használok egyébként ChatGPT-t is, jelenleg elég kevés dologra, például képgenerálásra. Nem kell fejlesztőnek lenned, de arra igenis szükség van, hogy legyenek jó folyamataid, és el tud mondani, hogy azoknak a folyamatoknak hogyan kell működniük. Szóval, ha egy mondatban kellene összefoglalnom, a gép elvitte a kattintásokat, a robotmunkát, vagy ha úgy tetszik azt, amit egy majom is meg tud csinálni. Mi maradt nekem? A stratégia, a finom hangolás, a döntés. Vagyis pontosan azok a dolgok, ahol egy embernek igazi hozzáadott értéke lehet. És véletlenül pont ezek azok a dolgok, amiket a legjobban szeretek csinálni. Úgyhogy ezért nem bánom egy percig sem, hogy az AI elvette a munkámat. Legalábbis egyelőre. Ha jól jönne egy kis segítség ahhoz, hogy te mibe vágj bele először, akkor kommentáld, hogy automatizálás, és elküldöm az ingyenes útmutatómat. És ha van kedved, akkor írd meg, hogy te miken dolgozol, mi volt a kedvenc projekted, vagy ha szeretnéd valamelyiket részletesebben is látni, amit itt bemutattam, akkor azt is nyugodtan írd meg kommentben.